Na, ahogy ígértem, elküldöm a 100%-os vérétre a taktikát. .630 versus 578 kell. Semmi egyéb dolgunk nincsen. Támadás B28-ra folyamatosan, amikor van spec, akkor specet nyomunk, amikor esetleg a kapitási spece van, rátesszük szintén B28-ra. Amikor basic van, akkor basicet. Spec. Spec. Még mindig nem jött vissza rendesen a hangom, úgyhogy 3-as spec. Basic. Ha van spec, akkor azt elsőre évbe behívjuk, ugye, a nyomorultat. Spec. Ez már kire tehetjük, nincs jelentősége. Spec. Én B28-at preferálom. Basic. Spec, megint B28-ra akár. Basic. Spec. Basic, spec. Egyszerűen csak végig kell nyomkodni. Bejön Mark 6. Marad a target. Kiszedjük. Áttesszük a targetet Tideggerre, és megnyomjuk az autógombot. Ennyi volt a dolgunk. Összesen 2 perc tulajdonképpen, amit manuálban lenyomsz. Autón nem tudom, hogy működik, nekem valamiért nem akar működni. És tulajdonképpen vége is a csatának, durván 2,5 perc alatt. Dióhéjban ennyi.